Miért volt a hold már az ókorban is kulcsfontosságú égi jelenség? A hold ott van az égen, de valójában mindig is bennünk lakott. Üdvözöllek a NetTanár csatornán, a mai napon a holdhoz való viszonyunk történetét, jelentőségét és jövőjét vizsgáljuk meg. Kérlek, kísérj végig ezen a tudományos utazáson, utána pedig meséld el a véleményedet a komment szekcióban. Amikor egy gyári estén felnézünk az égre, szinte észrevétlenül ott lebeg a fejünk felett valami. Egy gömb, ami világít, változik, eltűnik, majd újra előkerül. Ez a hold. Az emberek évezredek óta bámulják, énekelnek róla, írásokat faragnak belé, isteneket rendelnek hozzá. De vajon miért? A válasz részben egyszerű, részben zseniális. Mert ott van. Nagy, feltűnő, elég közel van, hogy lássuk a felszínét szabad szemmel. Krátereket, árnyékokat, a napfényjátékát. Más bolygók is rendelkeznek holdakkal, de egyikük sem ilyen nagy a saját bolygójukhoz képest. A mi holdunk kivételes. Szó szerint. Ha például a Jupiter egyik legnagyobb holdját, mondjuk a Ganymédészt, helyettesítenénk be, az is kisebb arányú lenne a bolygójához viszonyítva, mint a mi holdunk a Földhöz. A Föld-holdrendszer annyira különleges, hogy sok csillagász kvázi kettős bolygóként is hivatkozik rá. És ez nem csak hangzatos túlzás. A hold mérete és hatása óriási. Szabályozza az árapályokat, stabilizálja a földtengely ferdeségét, ezzel pedig az évszakokat is. Sőt, segített abban is, hogy egyáltalán megértsük, hol vagyunk az univerzumban. Az ókori megfigyelők számára a hold volt az első másik világ, amit láthattak. Azt, hogy nem csak lapos fény volt az égen, már akkoriban is sejtették. A hold fázisok, új hold, első negyed, teli hold, utolsó negyed ciklikusan váltakoztak kiszámítható ritmusban. Ez alapján alakították ki a legkorábbi naptárakat, és ebből értették meg a ciklikusságot, a körforgást, vagyis magát az időt. De volt még egy elképesztően fontos dolog, a holdfogyatkozás. Amikor a föld árnyéka rávetült a holdra, az emberek láthatták az árnyék ívelt görbe. Ebből már az ókori görögök is kikövetkeztették a föld gömbölyű. Ez a megfigyelés, misztikus rítusok ide vagy oda, az egyik első tudományos érvelés volt a világ formájáról, és mindezt egyetlen következtetésre alapozva, a hold árnyékában felismerhető volt bolygónk valódi alakja. Ugorjunk egyet előre. Jött egy bizonyos Isaac Newton, aki híres lett az almájáról. Legalábbis így mesélik. De a gravitációs törvényét valójában nem csak az alma inspirálta, hanem a hold is. Newton azt próbálta megérteni, vajon miért nem zuhan ránk ez az égi test? Miért keringt körülöttünk? És vajon ez ugyanaz az erőe, ami az almát is a földre húzza? Igen, pontosan ez volt a nagy felfedezés. A hold viselkedése segített megérteni a gravitáció egyetemes törvényét, vagyis hogy az anyag vonzza az anyagot, távolságtól függő mértékben. Ha nincs hold, Newtonnak nem lett volna olyan egyértelmű példa a távoli objektumokra ható gravitációra. Vagyis a hold nem csak hogy szimbolikus lépcsőfok volt az emberiség számára, hanem szó szerint a tudomány ugródeszkája. És talán itt jön az egyik legszebb gondolat, a hold nem csak romantikus szimbólum, nem csak égi lámpás, egy tükör is. Tükrözi azt, hogy honnan jövünk, mit akarunk megérteni, és mennyire képesek vagyunk kilépni a saját árnyékunkból. A hold nem csupán egy kődarab az égen. A hold egy kérdés, egy örök kihívás, egy lehetőség arra, hogy túllássunk önmagunkon. És éppen ezért minden korszak újra és újra visszatér hozzá. Mert a hold nem hagyja, hogy elfelejtsük. Még csak most kezdjük igazán megismerni a világunkat. Hogyan lett a hold az első lépés az univerzum meghódításához? A világűr felfedezése nem az űrrel, hanem a hold vágyával kezdődött. A 20. század közepetáján az emberiség valami merészet álmodott.
Valamit, amit korábban csak mesékben, science fiction könyvek lapjain, vagy épp régi babonákban mormoltak, hogy talán egyszer majd elérjük a holdat. És nem csak nézni fogjuk, hanem rá is lépünk. Aztán jött az Apollo program, a pillanat, amikor az álmok kemény acélt, tüzes hajtóművet és irdatlan mennyiségű kockázatot öltöttek magukra. Amikor 1969 nyarán Neil Armstrong kilépett a holdkomból, és az első emberi lábnyomot hagyta hátra a holdporban, az nem csak technikai diadal volt, hanem lélektani fordulópont is. Az emberiség ekkor vált igazán planetáris civilizációvá. A Föld többé nem volt zárt világ, hanem indulópont. És közben persze az Apollo holdra szállások mögött egyáltalán nem a tudományos kíváncsiság volt az egyetlen hajtóerő. A hidegháború csúcsán járunk. Az Egyesült Államok és a Szovjetunió vérre menő technológiai versenyt vívott, ahol a hold nem cél volt, hanem trófea. Aki először eljut oda, az nyer. Legalábbis ezt hitték akkoriban. De nézd csak, mi lett belőle. A versengésből végül együttműködés lett. A katonai célból indított rakéták helyett embereket küldtek a világűrbe. Az agresszió és fenyegetés nyelvét, legalább ideiglenesen. Felváltotta a tudomány és felfedezés nyelve. A hold tehát nem csak térbeli ugrás volt, hanem morális is. És közben tanultunk is valamit. A holdra szállások során közel 400 kg-nyi kőzetmintát hoztak vissza az űrhajósok. Olyan anyagokat, amelyek megőrizték a naprendszer legkorábbi történetének nyomait. A hold felszíne szinte érintetlenül őrizte meg azokat a becsapódásokat, amelyek a Föld múltját is formálták. Csak itt nem mosta el őket az idő, az időjárás, az élet vagy a földmozgás. A hold egyfajta időgép. Ha rátekintünk, látjuk azt a múltat, amelyet a Földön már régen eltakarított az élet pezsgése. A tudományos érték azonban talán eltörpül amellett, amit a közgondolkodásban jelentett ez az egész. Az Apollo küldetéset azt üzenték, bármit elérhetünk. Ha képesek vagyunk embert juttatni a holdra, akkor képesek lehetünk legyőzni betegségeket, felszámolni éhínséget, megérteni az univerzum titkait. Ez volt az időszak, amikor a hold még nem csak múlt volt, hanem jövő. Amikor azt hittük, hogy az Apollo 17 után jön majd a 18, 19, 20, hogy jönnek az állandó bázisok, a holdvárosok, a csillagok felé vezető folyosók. De a lendület elhalt. Az űrverseny vesztett a tékkéből. A Szovjetunió nem tudta felülmúlni az amerikai holdra szállást, és így az Egyesült Államok politikai célját elérte. Nyert. A költségek túl nagyok voltak. A közvélemény érdeklődése csökkent, és a hold meghódítása átcsúszott a történelemkönyvek lapjaira. Az Apollo korszak így lett egyszerre a csúcspont és a befejezés. A holdra szállás nem a kezdet volt, hanem a vég, legalábbis hosszú időre. A holdat elértük, meghódítottuk, elneveztük és el is engedtük, mint egy régi szerelmet, akinek emlékét szépnek tartjuk, de már nem hívjuk fel újra. De a történetnek itt még nincs vége, mert ha van valami, amit a hold újra és újra megtanít nekünk, az, hogy ő ott van, türelmesen, kitartóan, és mindig készen arra, hogy újra felfedezzük. Talán most már okosabban, bátrabban, hosszú távon, mert a hold nem csak egy kődarab az égen, hanem egy kapu, és csak rajtunk múlik, hogy újra kinyitjuk-e. Miért fordított hátat az emberiség évtizedekre a holdnak? Miért hagytuk ott a holdat, miután már megérintettük? Képzeld el, hogy életed legnagyobb álmát eléred. Felmész a Mount Everestre, ott állsz a csúcson, lefotózod, elmeséled mindenkinek, és aztán soha többé nem mész vissza. Hát nem furcsa? Valami ilyesmi történt a holddal is. Az 1969-es holdra szállás után összesen 6 küldetés jutott el a hold felszínére. A legutolsó az Apollo 17 volt 1972-ben, és azóta semmi.
0. Egy darab emberi lábnyom sem született a hold porában az elmúlt több mint 50 évben. Mi történt? Először is elfogyott a politikai motiváció. Az Apollo küldetések fő célja nem az volt, hogy tudományos áttöréseket érjünk el, hanem az, hogy legyőzzük a Szovjetuniót az űrversenyben. Ez megtörtént. Amerika nyert, a világ tapsolt, és utána a politikai vezetők egyszerűen levették a lábukat a gázpedálról. Másodszor az űrkutatás drága, eszméletlenül. A Hold program csúcspontján a NASA költségvetése az Egyesült Államok teljes költségvetésének majdnem 5%-át tette ki. Ez ma már elképzelhetetlen. Egyre inkább az volt az érzés, minek menjünk vissza. Elhoztuk a kőzeteket, láttuk a krátereket, megnyertük a presztízs csatát. Minek újra milliárdokat költeni, hogy ugyanarra a sziklára tegyünk még egy lábnyomot. És itt jön a harmadik ok. A figyelmünk elfordult. Egyre többen kezdtek a Mars felé tekinteni. Ott van víz, ott van légkör, még ha csak vékony is. És talán valaha volt ott élet. A Mars izgalmasabbnak tűnt, míg a Hold halott, szürke és kiszámítható. A Mars vörös, rejtélyes és tele van lehetőséggel. És persze ott volt még egy faktor, amit ritkán emlegetünk, de annál fontosabb, az emberi psziché. A Hold meghódítása akkora sikerélmény volt, hogy nem tudtunk mit kezdeni vele. Túl gyorsan értük el. Olyan, mintha már a regény első fejezetében felértünk volna a csúcsra, és nem maradt volna semmi hátra. A tudományos világ tudta, hogy még rengeteg kérdés nyitott, de a közvélemény már nem figyelt. A Hold unalmas lett. A 70-es és 80-as években a hangsúly átterelődött a föld körüli pályára, űrállomásokra, műholdakra, a nemzetközi űrállomásra. A Hold viszont lassan visszasüllyedt az égre, ahonnan jött. De volt itt még valami, félelem is. A Hold program során több baleset, tragédia is történt. Őszintén szólva, nagyon veszélyes dolog embereket küldeni egy másik világra. Az Apollo 11 landolása ma is a technikai csoda határát súrolja. Még napjainkban sem lenne sétagalop megismételni. A 70-es években viszont még ennyi technikai háttér sem volt, mint most. Akkoriban inkább elengedték a dolgot. És ahogy múltak az évtizedek, a Hold lassan a múlt szimbólumává vált. Egy olyan korszakká, amelyre nosztalgiával gondolunk vissza, mint a fekete-fehér televízióra, vagy a bakelit lemezekre. A Holdra szállás az az egy alkalom volt, amikor megmutattuk, mire vagyunk képesek. De nem lett belőle folyamat, csak pillanat. A Hold tehát ott maradt, elhanyagolva, elfeledve, és mégis figyelő tekintettel. Mert tudta, amit mi hajlamosak voltunk elfelejteni, hogy ő a kulcs, az első lépcső. Az elkerülhetetlen állomás, és most évtizedek kihagyása után újra felé fordulunk. De vajon miért most? És mi változott? Ez az, amire a következő fejezetben keressük a választ. Mi változott mostanában? Miért lett újra menő a Hold? Miért akar hirtelen mindenki visszamenni oda, ahonnan egyszer már eljöttünk? Nos, a rövid válasz az lenne víz. De a teljes igazság jóval komplexebb, és sokkal izgalmasabb is. Kezdjük azzal, hogy az utóbbi néhány évben a világ egyre komolyabban kezdte venni azt a kérdést, hogy merre tovább az űrkutatásban. És amikor elővették a térképet, kiderült, hogy a következő lépés bizony visszavezet a Holdra. Nem nosztalgiából, nem egy újabb zászlólengetős sétára, hanem stratégiából. Lássuk, mi minden történt. Először is technológiai áttörések. Ma már nem a 70-es évek analóg műszereivel és rádiós kapcsolatával dolgozunk. A modern űrszondák, robotok és landolók jóval precízebbek, strapabíróbbak, és talán ez a legfontosabb, olcsóbbak is. Ezzel együtt pedig megjelent egy új szereplő a színen, a magánszektor. Cégek, mint az amerikai Intuitive Machines, amelyek nem állami nyomásból, hanem üzleti lehetőségek miatt célozzák meg a Holdat.
És tessék! Már is megvan a történelem. 2024. februárjában az Odysseus nevű holdszonda sikeresen landolt, még ha kicsit ügyetlenül is, a hold déli pólusától nagyjából 300 kilométerre. Ez volt az első amerikai landolás 52 év óta, és az első, amelyet nem az állam, hanem egy magánvállalat hajtott végre. Ilyet eddig csak sci-fikben láttunk. De vajon miért épp a déli pólus? Ez egy külön fejezetet érdemel, de egy dolgot most is elárulok. Ott van a jövő kulcsa, ott van a víz. Legalábbis nagyon úgy tűnik. Közben pedig nem csak Amerika kezdett mozgolódni. India, amely korábban ritkán szerepelt a nemzetközi űrhírekben, 2023-ban végrehajtotta saját történelmi landolását a Chandrayaan-3 küldetés során. A Vikram leszálló egység és a belőle kiinduló Pragyan nevű holdjáró sikeresen dolgozott a déli pólus környékén, és adatokat gyűjtött, képeket küldött, sőt, még nyomokat is hagyott a holdporban. India volt itt stílusban, és közben megerősítette, amit már sejtettünk, valóban van ott vízjég. De a legnagyobb dobás talán nem is az volt, hogy megtaláltuk, hanem az, hogy egyre több adat alapján úgy tűnik, ez a víz nem csak valahol a sötét, örökké árnyékos kráterek mélyén rejtőzik. Egyre valószínűbb, hogy a napsütötte területeken a felszíni porban is van kötött víz, például hidroxil ásványok formájában. Sőt, bizonyos folyamatok, például a napszél protonjai folyamatosan újra is termelhetik ezt a vizet. Tehát nem csak hogy van, de talán folyamatosan meg is újul. És mit jelent ez? A víz nem csak ivásra jó, barátaim, bár az se hátrány egy bázisnál. A vízből lehet oxigént csinálni, és lehet üzemanyagot is. Elektrolízissel a vízmolekulák hidrogénre és oxigénre bonthatók, ezek pedig újra összekapcsolódva robbanásszerű energiát szabadítanak fel. Azt hívjuk úgy rakéta. A hold tehát nem csak megállóhely lehet, hanem benzinkút, tankolási pont, űrlogisztikai csomópont. És ez még nem minden. A hold közelsége, alig néhány napos utazás lehetővé teszi, hogy gyakorlótérként használjuk a mélyűr felé vezető úton. Itt kipróbálhatjuk a zárt ökoszisztémákat, az újrahasznosító rendszereket, a távoli irányítású robotikát, mindent, amit a Marsra vagy az aszteroidákra való utazás előtt tudnunk kell. Olyan, mint amikor egy hegymászó először a Kékesre megy, nem egyből a Himalájára. És még valami fontos, a holdat mindenki látja. Ez egy szimbolikus tér is. Aki ott jelen van, az nem csak technológiai, hanem politikai és presztízs jelenlétet is épít. Nem véletlen, hogy Kína, India, az Egyesült Államok és Oroszország is a hold irányába fordult, hiszen aki ott van, azé lehet a jövő világ színpada. Mint egy újfajta diplomáciai színpad, ahol nem zászlót tűznek le, hanem kutatólaborokat. A hold tehát újra menő lett. De most nem azért, mert szeretnénk elmesélni, hogy már jártunk ott, hanem mert rájöttünk, nem is lehet máshol kezdeni. És ezúttal talán nem is akarjuk olyan gyorsan elhagyni. Talán most végre letelepszünk, talán most végre maradunk. Miért olyan fontos a hold déli pólusa? Egy jeges kráter mélyéről indulhat az emberiség új korszaka, ha az űrkutatásban létezne ingatlanpiac, most mindenki a hold déli pólusán akarna telket venni. Ez a vidék lett az új Szent Grál, az új Eldorádó, a legértékesebb négyzetkilométerek a naprendszerben. De miért? Nos, a válasz egyetlen szóban összefoglalható. Víz, de nem akármilyen víz. Nem az a fajta, amit ásványdízes palackban megveszel a boltban, hanem a szó legősibb értelmében vett forrás. Egy potenciális életfenntartó, energiatároló és stratégiai nyersanyag, ami egyszerre válhat túlélésünk és továbbhaladásunk kulcsává. A történet valójában 1998-ban kezdődött, amikor több holdi küldetés, köztük a Lunar Prospector, arra utaló jeleket talált, hogy a déli pólus árnyékos krátereiben valami furcsa történik. Majd 2008-ban India Chandrayaan 1 küldetése bebizonyította,
hogy valóban jelen van ott valami víz. Igazi, jó öreg H2O. Nem folyékony formában, hanem jégként, de még így is hatalmas jelentőséggel. A Hold déli pólusa különleges, mert vannak olyan területei, például a Shackleton kráter belseje, ahová a nap soha nem süt be. 1000 meg 1000 éve örök sötétség uralja ezeket a mélyedéseket. És ez nem költői túlzás, ez csillagászati tény. Mivel a Hold forgástengelye szinte merőleges a nap körüli keringésére, bizonyos mély kráterek peremei örökké árnyékban maradnak. És ezeket a helyeket sosem éri felmelegedés. Pont emiatt itt a vízjég akár évmilliárdokig is megmaradhatott. És miért pont ez a víz ilyen jelentős? Mert minden más helyről odacipelni elképesztően költséges lenne. Már egyetlen liter víz földről való kiuttatása több ezer amerikai dollárba kerül. Hát még ha egy holdi bázist kellene ellátni, nap mint nap. De ha a víz ott van a felszín alatt, elérhető, kiolvasható, akkor a Hold nem csupán célpont, hanem állomás. Egy önfenntartó hely, ahonnan tovább lehet indulni a Mars felé, az aszteroidákhoz, vagy akár távolabbi világokba. És nem csak India vetette rá magát ezekre a sötét kráterekre. Kína következő küldetései, köztük a Chang'e 6 és Chang'e 8 szintén erre a régióra koncentrálnak. Ezek közül az egyik már mint mintát is próbál visszahozni a pólusból, míg a másik 3D nyomtatással kísérletezik majd a holdiporból, vagyis regolitból, bázisépítés céljából. Képzeld el, nem csak vizet találnak ott, hanem a téglát is ott nyomtatják hozzá. Az Egyesült Államok Artemis programja, amelyet az Orion űrhajó és a SpaceX Dragon rendszerei is támogatnak, szintén oda készül. És nem csak egy egyszeri látogatásra, hanem állandó jelenlétre. Az Artemis 3 lesz az első, ahol már nők és nem fehér űrhajósok is részt vesznek a Holdra szállásban. Ez nem csak technológiai, hanem szimbolikus váltás is. Egyfajta új kezdet. A nemzetközi együttműködés is ezen a térségen fókuszál. A Lunar Gateway, vagyis a Hold körüli pályán keringő űrállomás előkészíti a terepet a pólus eléréséhez. Egyfajta forgalomirányító torony lesz a naprendszer peremén. A kanadai, japán, európai és dubai űrügynökségek közösen dolgoznak rajta, és ha minden jól megy, a következő évtized végére ott lesz a Hold körül, mint állandó logisztikai központ. De vissza a vízhez. Nem csak, hogy jelen van, hanem valószínűleg sokkal több is, mint gondoltuk. Korábban csak a sötét hideg kráterekbe rejtették. Ma már úgy tűnik, még a napsütötte porban is van valamennyi. A napból érkező protonok az oxigénnel érintkezve a felszíni ásványokban képesek vízmolekulákat létrehozni. Vagyis a víz képződik, folyamatosan. Ez nem csak túlélés, ez fenntarthatóság. A Hold déli pólusa tehát nem csupán egy célpont. Egyenesen kapu az emberiség jövőjéhez. Egy hideg, sötét kráter lehet az a pont, ahol végre megtanuljuk, hogyan élhetünk más égitesteken. És ha úgy sikerül, talán bárhol sikerülhet. Talán még a Mars jegeslejtőin is. Talán egyszer egy csillag körül keringő ismeretlen bolygón is. De ehhez először le kell szállni, lefúrni, megérteni és felelősséggel bánni vele. Mert a Hold déli pólusa nem a végcél, csak a kezdete valami nagyon-nagyon nagynak. Hogyan alakul ki egy új geopolitikai űrverseny a Holdért? Vajon újra kezdődik az űrkorszak hidegháborúja, csak most Holdporban? A Hold felszínén jelenleg még nincsenek határkövek, zászló vagy vámhivatalok. De ha megnézzük, ki mit tervez odafent, egyre erősebben körvonalazódik valami. A geopolitikai színtér kiterjesztése a Földről a Holdra. Nem túlzás azt állítani, hogy egy új űrverseny van kibontakozóban. De ez már nem az 1960-as évek párbaja, ahol az Egyesült Államok és a Szovjetunió váltogatták egymást az űrgyőzelmek színpadán. Ez most sokszereplős, technológiailag komplex
és politikailag sokkal szövevényesebb játszma. A központi szereplőket persze könnyű felismerni. Az Egyesült Államok és Kína, mindkét nagyhatalom egyértelmű célként tűzte ki a Holdon való jelenlét megerősítését. Kína évek óta építi lépésről lépésre saját Hold programját a Chang'e sorozattal. 2013-ban sikeres landolást hajtott végre. 2019-ben pedig történelmet írt. Ő lett az első ország, amely járművet küldött a Hold túlsó oldalára. Ez nem csak tudományos bravúr volt, hanem politikai üzenet is. Itt vagyunk, és tudjuk, mit csinálunk. A folytatás is figyelemreméltó. A Chang'e 6 visszahozna mintákat a déli pólusról. A Chang'e 7 és 8 már bázisépítési előkészületekbe kezd. 3-dimenziós nyomtatással kísérleteznek, zárt ökoszisztémát próbálnak létrehozni. És ami talán a legfontosabb, mindezt egy közös orosz-kínai program keretében, amely egy nemzetközi állandó bázis építését célozza 2035 körülre. Hogy mennyire lesz nemzetközi, az persze más kérdés. Az Egyesült Államok eközben az Artemis programmal válaszol. Ezzel újra hangsúlyt kap az emberes űrrepülés, a visszatérés a Holdra és a nemzetközi összefogás. A Lunar Gateway űrállomás, amely a kanadai, európai, japán és dubai űrügynökségek közreműködésével készül, egyértelmű jelzés. Az USA szövetségi rendszerben gondolkodik. Ez már nem puszta presztízs, ez infrastruktúra, rendszer szintű jelenlét. És itt már világosan látszik a törésvonal. Kína és Oroszország egy oldalon, Amerika és szövetségesei a másikon. Európa egyértelműen az amerikai oldal felé hajlik, de sok kisebb ország, India, Japán, az Egyesült Arab Emírségek okosan egyensúlyoz. Hol az egyik oldalon vesznek részt, hol a másikon. Attól függően, hol van a tudományos vagy politikai előny. És akkor még nem is beszéltünk a harmadik erőről, a magánszektorról, ami eddig kizárólag állami kézben volt, az űr, a rakéták, a küldetések, azt ma már cégek is csinálják. A SpaceX nem csak rakétát gyárt, hanem járművet is, amely az Artemis 3 űrhajósait a Hold felszínére szállítja majd. Az Intuitive Machines már landolt is. A Blue Origin is tervezi saját holdkompját. Ez nem csak olcsóbbá teszi az űrutazást, hanem kiszámíthatatlanabbá is. Mi történik, ha egy magáncég vízlelőhelyet fedez fel, és azt állítja, ez az övé? Ki szabályozza majd a holdi kereskedelmet, a bányászatot, a területfoglalást? Ezekre ma még nincsenek nemzetközi válaszok. A jelenlegi űregyezmények, például az 1969-es Outer Space Treaty szerint egyetlen ország sem tulajdoníthat el semmilyen égitestet. De mi a helyzet egy cég birtokával? Ráadásul a Hold nem csak vízről és nyersanyagról szól. Stratégiai előny is. Egy holdbázis, amely képes megfigyelni, kommunikálni, sőt akár befolyásolni a Föld körüli pályák eseményeit, komoly hatalmi tényező. Nem véletlen, hogy már most felmerül a kérdés, lesz-e katonai jelenlét a Holdon? Lesznek-e űrerők? Lesz-e olyan, hogy holdi semlegesség? A jelenlegi helyzet tehát egyszerre lelkesítő és aggasztó. Lelkesítő, mert soha nem látott fejlődés küszöbén állunk. Aggasztó, mert ugyanazok a földi reflexek, a versengés, az erőfitoktatás, a geopolitikai érdekek már most láthatóan utolérik a világűrt. A Hold tehát nem csak a tudomány következő nagy lépése, hanem a diplomácia, a szabályozás és az emberi együttműködés legnagyobb próbatétele is lesz. És hogy mi lesz a vége? Az csak rajtunk múlik. Vagyis azokon, akik a döntéseket hozzák, és azokon is, akik figyelnek. Mert a Hold már nem csak néznivaló. A Hold a tükör, a saját jövőnk tükre. Milyen szerepet játszanak a magáncégek a Hold kutatásban? Vajon az űr jövője már nem a kormányoké, hanem a vállalkozóké? Valaha kizárólag államok küldtek rakétákat az űrbe. Hatalmas nemzeti zászlók alatt, politikai büszkeségtől fűtve, kormányzati pénzből, katonai háttérrel. Az űrkutatás a legdrágább állami hobbi volt,
amit a hidegháború szült. Aztán valami gyökeresen megváltozott. Megjelentek a cégek, és nem csupán beszállítóként, hanem főszereplőként. Vegyük például az Intuitive Machines nevű amerikai céget. Nevük ugyan nem lett háztartási márka, de amit tettek, az történelmet írt. 2024. februárjában ez a magánvállalat hajtotta végre az első sikeres, még ha kissé megdőlt is, puha leszállást a Holdon az Egyesült Államok részéről. Több mint 50 évvel az Apollo 17 után. Ez nem csupán technológiai siker, hanem korszakváltás, mert ezzel egyértelművé vált. Az űrkutatás ma már nem csak állami projekt. Egyre több feladat, sőt, küldetés kerül át a vállalkozói szférába. És nem a háttérben dolgoznak, hanem a színpad közepén. A legismertebb természetesen a SpaceX, Elon Musk vállalata, amely az Artemis programban is kulcsszerepet kapott. A NASA nem saját űrhajót épít az új Holdra szálláshoz. Ehelyett megrendeli a szolgáltatást. Mint amikor nem veszünk autót, csak fuvart hívunk. Csak épp ez a fuvar a Holdra visz. A SpaceX Starship rendszere lesz az, amely, ha minden a terv szerint halad, leviszi az Artemis 3 űrhajósait a Hold felszínére. Ez az első alkalom, hogy egy állami emberes küldetés teljes mértékben magánvállalati járművön valósul meg. Ez nem csak olcsóbb, hanem rugalmasabb is, és óriási technológiai innovációra ösztönöz. De itt még nem áll meg a sor. A Blue Origin, Jeff Bezos cége szintén holdkompot fejleszt. A Firefly Aerospace, a Rocket Lab és még tucatnyi másik kisebb-nagyobb startup is beszállt a versenybe. Mindegyik más szegmensre specializálódva. Van, aki csak leszállóegységet fejleszt, más csak kommunikációs műholdakat. Megint mások bányászati technológián dolgoznak, amely egyszer majd a holdregolitját, azaz a poros felszínréteget alakítja át építőanyaggá vagy nyersanyaggá. A helyzet kezd hasonlítani a vadnyugat korszakához. Akkor is az állam nyitotta meg az utakat, de a városokat, vasutakat, üzleteket már magánkéz építette fel. Most az űr a határvidék, és a magánszektor a vasútépítő. De ezzel együtt jönnek az új kérdések is. Mi történik, ha egy cég lefoglal egy vízlelőhelyet? Ki mondja meg, hogy meddig mehetnek el a profit érdekek? Ki szabályozza a bányászatot, az erőforrások elosztását, az esetleges környezeti hatásokat egy olyan világban, ahol nincsenek még törvények, csak vágyak és tervek? Ez nem egyszerű sci-fi morális dilemma. Ez valós, jogi, gazdasági és etikai kihívás. Az űrszerződések többsége még abból a korszakból származik, amikor senki nem gondolta, hogy magáncég képes lesz űrhajót tervezni, nemhogy holdat elérni. Most viszont ott állnak a célvonalnál, és egyre többen vannak. A magánszektor ráadásul újfajta gondolkodást is hoz. Nem a mindent biztosítsunk előre, mindent 3-szor teszteljünk típusú bürokratikus biztonsági szemléletet, hanem a gyors iterációt, a merész próbálkozásokat, az agilis hibázást. Ez néha balul el, de sokszor elképesztően gyors fejlődést hoz. Ami egy kormányzati ütemezésben 10 évig tartana, az egy startup műhelyben akár 2 alatt is működhet. A kérdés tehát nem az, hogy lesznek-e cégek a Holdon, hanem az, hogyan fogunk együtt működni velük, hogyan szabályozzuk őket, hogyan biztosítjuk, hogy a jövő holdi társadalma ne csak gazdasági sikertörténet legyen, hanem emberi is. Olyan, ahol az első holdgáz is nem a kiváltságosok luxus hatere, hanem az emberiség közös lépése a csillagok felé. És talán az is eljön, hogy a Holdon majd nem zászlót tűznek le először, hanem árlistát, vagy épp nyitvatartási időt. De bármilyen furcsán is hangzik, lehet, hogy pont ez kell ahhoz, hogy végre tényleg megvessük ott a lábunkat. Mert ahhoz, hogy a jövő világőrbeli civilizációját felépítsük, nem csak rakétákra, hanem üzleti modellekre is szükség lesz. És jó esetben etikus gondolkodásra is. Lehet-e a Holdból egy kozmikus benzinkút?
Hogyan lesz a szürke porból rakétaüzemanyag? Van egy furamondás az űrhajós berkekben. Ha valamit el akarsz juttatni a Marsra, először juttasd el a Holdra. Elsőre ez úgy hangzik, mint egy rosszul megfogalmazott vicc. De ha kicsit jobban belegondolunk, kiderül, ez nemhogy nem vicc, hanem egy egész űrkorszak stratégiai kulcsmondata. Miért? Mert a Hold lehet az a hely, ahol tankolunk. És most nem átvitt értelemben, hanem szó szerint. A Hold felszínén, különösen a déli pólus környékén jelen van a vízjég. Ez már önmagában is kincs, de ha hozzátesszük, hogy a vízmolekula hidrogénből és oxigénből áll, és ez a két elem együtt robbanóelegyet alkot, akkor hirtelen egészen más értelmet kap a dolog. Mert mit csinál a rakéta? Pontosan ezt, hidrogént és oxigént éget el, hogy hatalmas tolóerőt hozzon létre. A víz tehát nem csak a túlélés záloga, hanem az előrelépés hajtóanyaga is. És hogyan lesz ebből tényleges üzemanyag? Az eljárás neve elektrolízis. Ha elektromos áramot vezetsz át vízen, a molekulák szétválnak. Egyik irányban hidrogén, másikban oxigénbuborékok keletkeznek. Ezeket összegyűjtve és megfelelően tárolva kapsz egy olyan hajtóanyagkészletet, amellyel újraindíthatod a rakétát. Nem vissza a Földre, hanem tovább. A Marsra, az aszteroidaövre, vagy még messzebb. Ez az ötlet pedig nem csak elmélet. A NASA, azaz a NASA és más űrügynökségek már konkrét terveken dolgoznak arra, hogy napelemekkel ellátott elektrolizáló üzemeket telepítsenek a Hold felszínére. A napenergia ott bőséges, és ha sikerül megfelelően integrálni az erőforrásokat, akkor a Holdból valóban logisztikai bázis lehet. Ez azért fontos, mert a rakéták egyik legnagyobb tehertétele maga az üzemanyag. A Föld erős gravitációs mezője miatt az indítás borzasztó energiaigényes. A rakéták tömegének gyakran több mint 90%-a maga az üzemanyag. Ez olyan, mintha egy autóhoz egész kamionnyi benzint kellene felvinni, csak azért, hogy megtegyen egy városnyi távot. Ha viszont nem kellene az egész utat egyhuzamban megtenni, hanem útközben újra tölthetnénk, mondjuk a Holdon, akkor a küldetések tervezése teljesen megváltozna. Ahelyett, hogy egyetlen monstrumot építenénk, amely elvisz minket Marsig, lehetne kisebb, moduláris rendszerekben gondolkodni. Földről Holdra, Holdról tovább, és ne feledjük, a Hold gravitációja csak körülbelül 1/6 a Földének. Ez azt jelenti, hogy ugyanazzal a mennyiségű üzemanyaggal sokkal messzebb juthatunk el, ha azt nem a Földről, hanem a Holdról indítjuk. Képzeld el tehát egy holdbázis, amely nem csak menedék és labor, hanem egyfajta galaktikus benzinkút. Érkezik egy Mars misszió, donkol a Hold körüli állomáson, feltankol, friss ellátmányt vesz fel, és megy tovább, mint egy űrsztráda pihenőhelye. És ha már itt tartunk, egy ilyen rendszer lehetőséget adna arra is, hogy a Földtől független autonóm küldetéseket indítsunk. Egy holdi üzemanyaggyár működéséhez nem kell folyamatos földi támogatás, csak energia, víz és karbantartás. Ha ez megvan, akkor nem csak hogy gyakrabban, de sokkal nagyobb rugalmassággal lehetne felfedező küldetéseket indítani, akár emberekkel, akár gépekkel. Ez az elképzelés már most formálja a jövő űrstratégiáit. A NASA, a SpaceX, az Európai űrügynökség, sőt még startup cégek is erre készülnek. A Hold tehát nem csak célpont, hanem kiindulópont, és egy kicsit talán üzemanyagtöltő állomás is. Kicsit fura belegondolni, hogy az a szürke porral borított, romantikusan ragyogó égitest, amit hajnalban a fák fölött látunk lebegni, lehet, hogy pár évtized múlva az emberiség legnagyobb űrhajó termináljává válik. Hogy ott készül az oxigén, ott töltik a rakétákat, ott dolgoznak robotok a jégkészletek feldolgozásán. És ki tudja, talán egy napon te is ott fogsz tankolni, mielőtt tovább indulsz a csillagok felé. Mi jöhet ezután? Milyen jövőt rajzol a Hold az emberiségnek? Lehet a Hold nem csak úti cél, hanem egy új otthon első téglája?
Ahogy visszanézünk az eddignek tett útra, az első holdra szállástól az újrainduló versenyeken át a magáncégek űrbelépéséig egyértelmű. A hold többé nem csak múlt. A hold jövő. Egyre kevésbé álom, egyre inkább terv, sőt, projekt. A következő években olyan dolgok történhetnek, amik eddig csak sci-fi regények lapjain léteztek. És nem azért, mert hirtelen sokkal bátrabbak lettünk, hanem mert elértünk egy technológiai küszöböt. Már nem csak elméleti lehetőség, hogy a Holdon állandó jelenlétet építsünk ki, hanem valós, részletekbe menően kidolgozott elképzelés. Az Artemis program csúcspontja nem egyetlen új Holdra szállás lesz. A cél infrastruktúra. Egy Lunar Gateway nevű űrállomás építése a Hold körül, amely nem csak a holdi küldetések kiszolgálására szolgálna, hanem ugródeszka lehetne a Mars felé is. Egy központ, ahol járművek cserélhetnek személyzetet, készleteket és irányt. De a jövő nem csak a táján kering. A Hold felszínén is történni fognak dolgok. Kína és Oroszország, mint már említettük, közösen terveznek állandó holdbázist. Az USA és partnerei, Kanada, Japán, Európa szintén ezt a célt tűzték ki. És itt nem turistákról beszélünk, hanem tudósokról, mérnökökről, robotokról, agronómusokról. Mert ha komolyan gondoljuk a bázisépítést, az nem pár sátor lesz, hanem ökoszisztéma. Képzelj el egy zárt kupolát, amelyben növényeket termesztenek. A víz újrahasznosul, az oxigént fotoszintézis állítja elő, az energia napelemekből származik. Lehet, hogy eleinte még csak néhány napra szállunk le, de ha ez működik, akkor hetekre, hónapokra, akár évekre is maradhatnak emberek. Sőt, már tervben van egy zárt kísérleti ökoszisztéma a Chang'e-8 küldetés keretében is. Vagyis már Kína is a biológiai autonómia tesztelésén dolgozik. Ez már túlmutat a geológián, túlmutat a zászlólengetésen. De ez már élet, rendszer, jelenlét. És közben ott lebeg egy másik, nagyra törő ötlet is. A Hold túlsó oldalán, ott, ahová sosem süt a nap, és sosem látszik a Föld. Egy óriás rádióteleszkóp felállítása. Egy ilyen eszköz, védve a földi rádiózajoktól, képes lenne olyan mélyre hallgatni az univerzumba, mint eddig még semmi. Mintha a kozmosz suttogását hallgatnánk egy süket szobában, és ez még csak az eleje. Mert ha a Hold valóban működőképes bázis lesz, ha ott lehet élni, termelni, tankolni, akkor onnantól a naprendszer többi része közelebb kerül. Szó szerint. Egy marsi küldetés sokkal logikusabb a Holdról indulva. Egy aszteroida kitermelő misszió logisztikája egyszerűbb. Egy űrlabor, egy gyógyszergyár, egy csillagközi kutatóállomás. Mind reálisabb, ha a Hold szolgál hátországnak. De itt egy fontos kérdés. Hogyan viselkedünk majd ott? Mert a Hold nem csak technológiai tesztpálya, hanem erkölcsi is. Ha ott ugyanazokat a hibákat követjük el, mint a Földön, birtoklás, kizsákmányolás, versengés minden áron, akkor a jövő nem lesz fényesebb, csak messzebb tolódik. A Hold lehet a kezdet egy új korszakhoz, de csak ha bölcsebben használjuk, mint eddigi világainkat. Talán egy nap nem csak űrhajósok fognak ott dolgozni, lehet, hogy gyerekek fognak iskolába járni egy kupola alatt. Lehet, hogy egy napelemfarmon fogsz dolgozni, vagy vízkivonó berendezéseket javítasz majd. Lehet, hogy esküvőt tartanak egy kráterperemén, vagy temetést. A Hold nem csak laboratórium, lehet élettér is, de ehhez egyetlen dolog kell. Nem újabb technológia, nem pénz, hanem szándék, közös globális, felelős emberi szándék. Mert a Hold ez a csendes, szürke, félig ismerős világ. Már most ott lebeg, várva minket. Nem sürget, nem hívogat, csak lehetőséget kínál, hogy egyszer, talán először jól csináljuk. És ez az igazi kérdés, amit a Hold feltesz nekünk. Most, hogy újra eljutunk oda,
képesek vagyunk felnőni hozzá. Köszönöm, hogy ma is velem voltál ebben a holdporos kalandban. Ha végighallgattad ezt a podcastot, akkor te is érzed. A hold már nem csak a költők játszótere, hanem egyre inkább a tudomány új színpada. És ez nem csak rakétákról szól, hanem rólunk, hogy mit kezdünk ezzel a lehetőséggel, és milyen jövőt építünk odafent, közösen. Nagyon kíváncsi vagyok a véleményedre. Mit gondolsz? Tényleg szükségünk van állandó bázisra a Holdon? Mit építenél ott először? Egy napelemet, egy könyvtárat, vagy egy kávézót? Írd meg kommentben, beszélgessünk róla, mert itt a nettanárnál minden vélemény számít, főleg ha gondolatébresztő. Ha szeretnéd támogatni a munkámat és a csatorna fejlődését, csatlakozhatsz a közösséghez csatornatagként is, exkluzív tartalmakkal, szavazásokkal és néha egy-egy kulisszák mögötti érdekességgel is várlak. Ne felejts el feliratkozni a csatornára. És megnyomni azt a kis harangikont, hogy ne maradj le a következő tudományos utazásról sem. És ha ez a téma felkeltette az érdeklődésed, bátran nézz körül a többi videó között is. Van még bőven mit felfedeznünk együtt a világegyetem és az emberi tudás határán. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi és fedezd fel a világ csodáit!